Bangkok szívében, a Chao Phraya folyó partján áll az egyik legjelentősebb buddhista templom együttes, a Wat Po. Ez a hely tele van történelemmel, spirituális energiával és lenyűgöző építészeti részletekkel. Ide mi decemberben látogattunk el, amikor ilyen 28 fok volt körülbelül Bangkokban, és furcsálhatnátok is, hogy miért vagyok hosszúnadrágban, meg hosszújúban ebben a melegben, viszont ez azért van, hogy tiszteletben tartsuk a hely szentségét, mivel egy templomról van szó, ezért be kell tartanunk az öltözködési szabályokat. A vállakat és térdeket fedő ruházat kötelező, így hosszúnadrágot, szoknyát vagy ujjakra rendelkező felsőt kell viselni. Csak ezzel lehet fizetni? Mint sok más helyen Thaiföldön, itt is csak készpénzben lehetett fizetni, és ez a belépő 300 bahtba került per fő. Miután belépsz a templom területére, az első dolog, amit észre fogsz venni, az a nyugodt légkör, amit a hely sugároz. Wat Po nem csak egy turisták által látogatott templom, hanem egy aktív vallási központ is, ahol a helyiek imádkoznak, meditálnak és zarándoklatokat tesznek. Nem csak az ország egyik legrégebbi és legnagyobb temploma, hanem a thaiföldi buddhizmus és tradicionális orvoslás központja is. Az arany az itt is dominál. Van minden. Wat Po nem csak egyetlen épületből áll, az egész komplexum 80 000 négyzetméteren terül el, és több mint 1000 buddha szobrot rejt, amivel az egyik leggazdagabb buddhista gyűjtemény Thaiföldön. Igen, még a ventilátorok is aranyozottak. Biztos, hogy nem aranybevonatú, de legalább a festék aranyozott. Most itt vagyunk a belső udvarban, és sétálgatunk. Ez a templom a thai medicinnek, a thai gyógyászatnak és a thai masszázsnak és a szülőhájaként van fenntartva. Itt látható egy képen a thai király. A thai király látható a pénznemeken is, minden pénznemen, de kaptunk régi pénzt is, amin gondolom az édesapja látható még, az is elfogadott. Bár Thaiföldön nincs hivatalos vallás, mégis a thájok 95%-a buddhista, és úgy a királynak is, mint a hit őrzőinek buddhistának kell lennie. Szerintem valami esemény van most itt, hogy az asztalok meg vannak terítve, ételek vannak hozva, látunk egy pár szerzetest is, de nem tudjuk, hogy pontosan mi történhet itt most. Nézzük, hogy most restaurálnak itt egy szobrot. Nagyon érdekes. Még mindig vannak körbe a templomba, tele van ilyen kisebb buddha szobrokkal, még alul ki vannak díszítve nagyon szépen. Mindegyiknek különböző díszítése van. Itt is van egy közepes buddha szobor, ezek az ilyen 5,5 tonnásak. Most éppen 27 fok van, de szerencsére nincs ez a nagy meleg, mert nem süt a nap. Szóval még ebben a kis térkében sincs melegen, mivel hogy fel kellett vegyem, hogy ne látszódjanak a vállaim a templomban. Bejöttünk ide egy templomba, és azt hittük, hogy itt lesz a nagy buddha szobor, a fekvő buddha, de nem az van itt, hanem egy másik nagyobb. Itt is tele van berakással az alja a szobornak. Nagyon szépek a falak is, olyan, mint a tapéta lenne, de szerintem ezek festve vannak. A festés. És ott van megint a királynak a portréja. Elég magas, magas van. Na, és ott van egy óriási lefestmény. Olyannak tűnnek, mint az otthoni freskók, amúgy olyan virágos motivum. Amit Buddha szeret, olyan motivum.
Átjöttünk egy másik részbe. De több minden van. Igen, több ilyen kupolaszerű templomok ezek talán. Nem tudjuk, hol van az a Fekvő Buddha szobor. A fekvő Buddha szobor. Egy nagy templomba kell legyen, mert 46 méteres a szobor, úgyhogy Eddig láttunk sok nagy szobrot, de azt még nem. Itt már melyikbe lehet. nagyot nem, azok az 5,5 tonnások nem nagyok. A Wat Po területén 4 hatalmas színes csedi áll, amelyeket a Chak dinasztia uralkodói emeltek. Az elsőt első Rama király építette, hogy Buddha ereklyét őrizze. Egyébként ő volt az, aki Bangkokot is alapította, és tette azt Tájföld fővárosává. A pontos adatokat nem lehet tudni, viszont ez az első csedi körülbelül a 18. század végén épülhetett. Mind a 4 csedi különleges színes mozaikokkal van díszítve, amelyek távolról is lenyűgöző látványt nyújtanak. Más-más színt kaptak, hogy megkülönböztesse őket egymástól, és tiszta legyen a táj királyok előtt. Wat Po egy több funkciós helyszín, nem csak vallási célokra, a templomkomplexumot több fontos épület számára tervezték, amelyek vallási, oktatási és kulturális szerepet töltenek be. 32 épület található ebben a komplexumban. Itt vagyunk elvileg. Ebben voltunk, az egyesben, ebben volt egy nagyobb Buddha. Melyikben van a legnagyobb Buddha? Az a kérdés. Mint Buddha szobor, gondolom a Fra, az szobor akar lenni. Fra. King Rama 1. Hát 1-esben, 29-esben vagy 34-esben. Egyesben voltunk, én arra tippeltem volna, hogy abban van, nem? Vagy a 6-osban voltunk? Milyen jó ikonja van a tájmasszázsnak. Találkoztunk magyarokkal, segítettek, hogy ebben lesz a nagy Buddha szobor. Nem ez gondoltam. Ez is tűnik a legnagyobbnak. Hát nem, hiszen szerintem a középső volt a legnagyobb. Van egy kis ilyen vizesség, szökőkút. Látszik, ez hosszú. A bátér 46 méter. Már Szobor. látszik, igen, kívülről is. Aha, ott látszik Szobor. az ablakokon. Meg kell kerülnünk, hogy be tudjunk jutni szerintem. Ja, na itt mutassa, hogy ez 30. Na most 29-es szám. Itt lesz a 29-es a nagy térképen. Hol van a fekvőnk a szobor. egy másik bejárat pont itt van, úgyhogy ha itt jöttünk volna be, akkor egyből ide érünk a nagy Buddhához. Ilyen kis szattyok, és ebbe kell belerakni a cipőket, és viszed magaddal a cipőt a templomba. Én már most voltam, és se úsztam az oknimat a másik templomba. Mehetünk is. Szerintem a többnek a nagyja csak ide jön meg. A többi kis templomhoz. És magas, ott van a legmagasabb pont szerintem. A Wat Po fekvő Buddhája az egyik legikonikusabb látnivaló Bangkokban. Ez a hatalmas aranyozott szobor 46 méter hosszú és 15 méter magas. Itt természetesen több lista. Jó van, ha? De szerintem még tűrhető. 2 fő van valószínűleg. Továbbá a Buddha nyugodt arccal fekszik, jobb kezével megtámasztva a fejét, az alakja azt a pillanatot ábrázolja, amikor Buddha belép a nirvánába, vagyis eléri a végső megszabadulást a szenvedéstől és az újjászületéstől. Ez a testhelyzet a béke és a megvilágosodás legmagasabb szintjét jelképezi. Nem, sok kínai turista. A fekvő Buddha lábai különlegesek, mert tele vannak szép faragványokkal, amik a buddhista hit fontos tanításait mutatják be. A lábain található minták a Buddha életét és a megvilágosodás útját ábrázolják. Különlegességük, hogy a lábak 4,5 méter hosszúak, és minden egyes részletnek mély vallási jelentése van, ami segít megérteni a buddhizmus tanításait. Nagyítottunk a tömegen. Valószínűleg köré épült a templom, alapból is. Hát igen, naprafokkal tele van. Itt egy kértünk a templomból, van egy kong, és donáció fejében meg lehet ütni a kongot, hogyha szeretnétek. Itt is vannak szuvenírshopok, hogyha szeretnétek, lehet menni hűtőmágnes, de szerintem itt körülbelül a legdrágább az egész városban. Na, nagyon szép ez a kötőkutacska.
Ja, itt ki is van rakva, hogy Ferenc pápa meglátogatta a Vatkót 2022